Hello mindenkinek és üdv újra a csatornán! A mai videóban megmutatjuk nektek, hogy hogyan tudtok aranytetoválást készíteni. Nagyon-nagyon egyszerű az aranytetoválás elkészítése, mi már korábban beszereztünk néhány ívet ebből, és kivágunk egy-két kis virágot, amit felhelyezünk majd a bőrünkre. Ahogy látjátok, nekünk már van néhány, Olinak itt a vállán húzódik egy karkötő, szóval mi ezt már kipróbáltuk és nagyon-nagyon szeretjük. És nagyon egyszerű. Nagyon egyszerű az egész, úgyhogy ma megmutatjuk nektek is, hogy hogyan tudjátok elkészíteni. Először is ki kell vágni a mintát. Melyik lesz a mi mintánk? Legyen egy arany és egy fekete virág. Jó, oké, akkor azt légy szíves, vág ki. És addig elmondom nektek, hogy az aranytetoválás vízálló, és akár 2-3 napig is a bőrötökön maradhat, úgyhogy ez egy igen jó kis ékszer is lehet így a bőrötökön. Mind a mellett, hogy tényleg ez az idei évnek a slágere. Megvan tehát a kivágott minta, most az a következő lépés, hogy leszedjük róla a felső fóliát. Ez elég könnyen lejön. Nagyon könnyen lejön. Jó, következő lépés? Következő lépés, hogy ráhelyezzük a mintával lefelé a bőrünkre. Én szerintem ide teszem most a készfejemre ezt a mintát. Igazából akkor nekem meg legyen itt. Oké. Rányomkodjuk, és most jön a bűvös varázslat, egy vízes vattapamacsal átnedvesítjük a felső réteget. De úgy, hogy szinte tocsogjon rajta a víz. Nagyon fontos, hogy jól vizezzük be, nyomok rá még egy picit, hogy jól vizezzük be a mintát, hogy teljesen átázzon ez a papír, mert akkor nagyon könnyen le fog csúszni az alsó minta róla. Elég néhány másodperc. Szerintem az én szerintem is most jó. Már jó. És finoman, egy kicsit oldalra csúsztatva húzom le ezt a fehéret. És igazából el is készültünk az aranytetoválással, ami jelen esetben az enyémen fekete, de ezüst színben, kék színben, zöld színben is találtok ilyeneket. Úgyhogy próbáljátok ki ti is, mert szerintem nagyon jó. Remélem, hogy tetszett nektek ez a gyors videó. Csatlakozzatok a csatornához, ha kértek még. Szerdán és szombaton találkozunk, mindig. Addig is legyen szép napotok. Sziasztok! Sziasztok! Ja, és tessék bezsegni!